szabad térteremtés gyakorlat. Megérezheted magad körül a szobát, a külvilág zajait, neszeit. Figyelmeddel önmagad fele fordulhatsz, melyben megsegít, ha megérzed a széket, vagy a fotelt, amiben most ülsz, hogy a csípőd ránehezedik, hogy megtartja a széktámla, vagy a fotel, a hátadat, gerincedet. A figyelmed ott lehet a talpadnál. Megfigyelheted, ahol a talpad a talajon pihen. Ezt a biztonságot, a talaj megtartó biztonságát, mely mindig veled lehet. És a figyelmed elindulhat, bokádat érintve, alsó lábszárat, térdet, combot, és megérkezhet a medencédhez. Ha jól eső érzés, figyelmeddel körbeölheted a medencédet. Majd tovább áramolva elindulhat a mellkasod irányába. Minden levegővétellel megemelkedik a mellkasod, és minden kifújással lesüllyed. Ez a te ritmusod, melyet nem kell megváltoztatnod. És a figyelmed tovább indulhat nyakadon keresztül, és megérkezhetsz az arcodhoz. Megfigyelheted az arcod apróbb izmait. Megérezheted, hogy az ajkaid összesimulnak. És azt is, hogy a szemhíjad a szemedre borul. Majd a figyelmed tovább indulhat a homlokod irányába, érintve a fejtetőt, tarkót, és megérkezhetsz a válladhoz. Ha jól eső érzés, itt megpihenhetsz. És a figyelmed elindulhat a karok irányába, a kézfejedig. Egészen az ujjakig. Megérezheted, hogy az ujjaid az öletbe pihennek. Esetleg a karfán. És figyelmet szentelhetsz ennek a kapcsolatnak, ami most benned érződik. Ahogy kapcsolódsz most önmagadhoz. És a légzéseddel minden levegő kifújással egyre közelebb kerülhetsz önmagadhoz. Egyre beljebb és beljebb haladhat a figyelmed a tested középpontja fele. És itt lehet most ez a kérdés. Mi az, ami foglalkoztat a hétköznapokban? Ami távolságot teremtett
a szabad tértől, hogy most jól érezd magad. Megfigyelheted, mi kéri most a figyelmedet. És arra kérlek, hogy a testedre figyelj. Hogy a tested válaszoljon erre a kérdésre. Megérezheted, hogy most valami formálódik, alakul. Adhatsz neki időt, teret, hogy most kialakuljon. És ahogy most formálódik, alakul, kapcsolódhat hozzá egy kép, egy szó, egy szimbólum. És egy pillanatra együtt lehetsz ezzel. Rátekinthetsz. És elhelyezheted most olyan távolságra, ami most jól esik számodra. Ha szeretnéd, becsomagolhatod. Vagy akár léggömböt is köthetsz rá. De el is távolodhatsz tőle. És megígérheted neki. Ha fontos, akkor visszatérhetsz hozzá. És a figyelmedet ismét a tested fele irányíthatod. Megfigyelheted, hogy kérje valami még a figyelmedet, ami még foglalkoztat. Megfigyelheted, hogy formálódik, alakul-e benned valami. Megengedheted, hogy most megmutatkozzon. És kapcsolódhat ehhez valami, egy kép, egy szó, egy szimbólum, egy íz, illat. Megfigyelheted, hogy milyen most ezzel együtt lenni. És elhelyezheted olyan távolságra, ahol most jó eső erre ránézni. Akár be is csomagolhatod. Vagy elküldheted. És most megérezheted, hogy milyen neked most ilyen távolságba tőle lenni ettől a dologtól. És ha fontos, megígérheted neki, hogy foglalkozni fogsz vele. És most arra hívlak, hogy a figyelmedet ismét a tested fele fordíthatod.
És ha van valami, felteheted magadnak a kérdést, újra és újra, hogy mi kéri most a figyelmedet. Van olyan valami dolog, ami megakadályoz, hogy megérezd a szabad teret, hogy önmagad legyél. És kiteheted, olyan távolságra helyezheted, ami most kényelmes, jó számodra. És most egy picit csöndben maradok. És most arra kérlek, hogy figyelj a testedre. Megérezheted, hogy ez most milyen neked. Milyen ez a szabad tér. Milyen ennek az élménye. És elidőzhetsz ebben. És megengedheted, hogy kapcsolódjon ehhez a szabad tér érzéshez, ehhez az élményhez. Egy kép, egy szó vagy egy szimbólum, amit most átélhetsz. És most lassan lekerekítjük a folyamatot. Ha jól esik, még egyszer visszatekinthetsz a folyamatra. Mi az, amit itt hagynál, és mi az, amit elengednél. És mi az, ami tovább vinne.